Folytatódjék a végigjátszás. Mutatok pár dolgot, aztán megyünk a DLC-re. Kicsit upgrade-eltem a fegyvert meg a páncélt. Tovább. Meg hát a macskát is szerintem észrevehető. Macskán bekövetkezett változások. Vannak, akik poison fegyvert adnak a macskának, de ez ritka. A Paralyzed meg a Sleep-et szokták inkább szeretni, bár a Sleep-et én nem kedvelem. Mert oké, hogy beviszel egy nagy sebzést, de annyi idő alatt többet is sebeztél volna. A Paralyze az pedig egyre immunisabbá válik, tehát egyre hatékonytalanabb. Hatékonytalanabb. Na, azám. Tehát először elfogja mondjuk 5 másodpercre, aztán 3-ra, aztán 2-re. Aztán a végül már csak egy kicsit megáll, aztán megrázza magát, egy nagyobb charge kombót nem lehet bevinni már annyi idő alatt. Úgyhogy paralízisre építő védeket nem szoktam csinálni. Sleepre se. Én a poison szeretem. Macska is be tud vinni neki egy kis sebzést, és jó így. Főtank óta melegutóbb. Meg akarok mutatni pár dolgot, utána megyek a DLC-re. Na, ha jól emlékszem, játék közben a második Zora Magdaros fight után kapjuk meg az első mentőt, ugye? Ezt... vagy ezt, a kettő közül valamelyiket. Azt hiszem először Gili van, utána jön a Vitality. Csináltam optional questeket és megsereztem még párat. A Glider az Coral Highland-en jó, vagy ahol lehet látni, hogy vannak ilyen széláramlatok felfelé, ott feldob. A Bandit Mentor az arra jó, hogyha felveszed és kritikál hitet okozol, akkor gyakorlatilag arany potyog az enemiből. Eladható tárgyakat szerzel vele. Impact Mentor ezt nem használom, mert az én sörétesem túl OP ezzel. Ugye stun effektet okoz jobban a fegyver. Fireproof, azt gondolom egyértelmű. Water, Ice, Thunder. Ez a Heal Booster leteszed egy területre, és ott folyamatosan gyógyít. A gond csak az, hogy területen belül kell lenni. A Clean Sir Booster. Ez leginkább a Rotten Whale-ben jó, mert ugye a mérgezést folyamatosan tisztítja, csak hogy ugye szintén területi. A visszatöltésekről még csak ne is beszéljünk. Na. Upgrade-eltem a fegyvert, ez már egy Nergigante fegyver. Itt van a Jagras is kifullozva. Meg itt van a Legiana is felhúzva maxra. Bár ez még nincs teljesen beállítva, de ez lényegtelen. Csináltam pár charmot is. Ha valaki a játék elejétől jobban akar gyűjtögetni, akkor ezt érdemes megcsinálnia. Hat ugyanúgy a csontokra, mint az ércekre. A botanist ez... Ez régen kellett, ez valamiért újra megcsináltam, majd megnézem a 4-es szintjét, csak a nyaklánc csak 3-asig vihető fel. Kell majd egy kő páncélba. Na, mutatom a páncélt, ez a Dragon King fejes, ugye az a szemkötő. Nergigante elpáncél. Nergigantének a 3-as set bónuszára hajtottam. Arról recovery-re. Viszont valamiért úgy tűnik, mintha még nem volna aktív. Pedig 3 Nergigante rész volna rajtam. Meg hát, ahogy én néztem, úgy tűnt, hogy a sebződésnek a piros HP-ját tudja visszatölteni, azzal még nem sokra még.
Utoljára ez kellett nekem, ez a cipő. Ugye a spreadshot képesség a sorítest erősíti. Tudtam szerezni egy 3-as követ, tehát megvan a 2-es skill. Elértem az 50-es szintet is, mert el akarok menni egy eventre. Az event szint követelménye 50. Egy kis kőszerzésre. Dekorációs kövem nagyon kevés van. Pedig kéne. Na, mit vannak a skillek? Az agitátort a energia adja. A defense-t a nyaklánc. Oké, azt nem tudom mi adja most így. Na. Ezek a kék eventek, ezek speciál assignment eventek. A Gerardos, ha valakinek ennyiből beugrik, akkor beugrik, ha valakinek nem, akkor addig örüljön neki, még nem ismeri. Tehát ez a Gerardos evente, ezt óvatosan elkezdeni, nem egyszerű. Csapatban minden könnyebb, de én úgy voltam vele, hogy ha valaki áthúz vele, akkor mi a francnak kezdtem el. Ez pedig a látogató egy másik világból, a Final Fantasy Event. Ez ugye, ez adja végül a Draken Armort, de arra nincs szükség a Master Rang miatt. Ez karakter skint ad meg fegyvereket, de annak sem látom nagy szükségét, szintén Master Rang miatt. Na, lássuk, hogy állok a szintekkel. 4-es, 2-es Great Gyros, ez tökéletes. Pont azon gondolkodtam, hogy volt-e olyan lovrangálat, aminek a szintjét nem húztam fel high rankig ismeretben. De volt. Néhány mentőt úgy néz ki, hogy nem tudok kioldani, míg bizonyos állatoknak nincs meg a high rank változata. Miután kivittétek a sztorit, akkor itt tenni az Ipsénél is van egy kék felkiáltójel. Az adja a temporál mentőt, ha végigviszitek, csak hát a boss, amit le kell győzni. Hányszor? Egyszer megfutamítani, kétszer megölni, tehát összesen 3 fight van ellene, de nagyon macerás az adög. Nekem sörétesen majdnem, hogy lehetetlen, mert közel harcra nagyon jó védett. Na de. Az event miatt jöttem, legalábbis én. Ugye a special assignment ez. Előtte meg kellett csinálni ezt a Pandora arénát. Meg ezt a Blazing Sun-t. Ez egy Devil Joe special assignment, csak le kellett verni. Na. Itt a látogató a más világból. Ezeket egyelőre kihagyom, azért mert a kék macskát, a pirosat azt legyőzem, azzal nincs gond, a kékkel vannak a gondjaim, úgyhogy azt egyelőre kihagyom. Na, eventek, ott is van. Ja, elértem az 50-est, így már elérhető az Extreme Behemoth, menjen az Extreme fenébe. Na meg ez is. Télesen, az is húzzon el a bánatba. Na, ha valaki elérte a 30-at, akkor ezzel, meg ezzel jól tud szintet lépni, de a leghatékonyabbnak én ezt vettem észre. Ezeket nem ajánlom, ha csak nincsenek öngyilkos hajlamaid, vagy nem szeretsz. Tudod mit csinálni. Na. Amiért én jöttem, az ez a két event. Ez macerásabb, mert a lavaziot nem túl érzékeny a sörétesre, én jobb szeretem ezt. Aki azt hiszi, hogy egyszerű lesz egy Jagrast
egy Great Jaguar-t legyőzni, azt gondolja meg, hogy vajon miért HR 50 a szint követelmény. Oké, egy pillanat. Egy beállítást elfelejtettem megcsinálni. Oké, kész is. Jó van. Na. Maximum kétszer akarom ezt most megcsinálni. Először megnézzük, hogy egyáltalán elbírok-e vele. Aztán ha igen, akkor szerzek néhány követ, aztán megyünk is tovább. Igazság szerint, amire nagyon vágyok, az kéne még egy Vitality Jewel, mert jelenleg 2 van, és így 180 a max HP. De el akarom érni a 200-at. Ezt azt bekészítjük, a sose árt. Ezzel a Jagrasszel vigyázni kell, mert akkorát üt, mint egy bontógolyó. Ha valaki nem tudja mi ez, akkor gyakorlatilag olyan fél HP-ra le fog kapni gyakorlatilag egy ütésből. Tehát ha a fegyverem nem védik ki, akkor nagyot kapok. Hát Icukám, segíts egy kicsit. Igen, hát átgurulással nálam nem sokra mész. Ó, bekap. Igen. Ezt mindig rüheltem, mert hátam mögé csinálja. És hát, elég erős. Most ez szivat. Amint meglát. Na jó van, te kis rohadék. Jó pár percig nem tudok újra enni, tehát ennyi a max HP-m, amennyi most van. Kitúhatnám potival, de ahogy látod, teljesen fölösleges. Tremor. Hahaha. Lejött a gyengítés a fejéről. De attól még törik. Ó, te most pont jól jössz.
Segíts már egy kicsit. Ajaj. Mi lenne, ha nem csak ugatná, hanem ide jönné? Persze, pont most ki kellett nyilván magát csak. Az örültem volna, hogy az a Devil besegít. Na. Ugye itt a dögtől rengeteg követ lehet szerezni, a gond csak az, hogy azt le kell győzni. Jó van, jó van. Megpróbáljuk még egyszer. Igyekszem figyelni arra, amikor köp. Az a baj, muszáj hagyni enni. És onnantól egy kicsit veszélyes. Ja, még mindig ismeretlen a limited, mert vagy master rangos, mert hát más nem lehet ismeretlen számomra. Mondjuk gondolom csak azért csinálja ezt, mert a DLC is megvan. Csinálj meg egy eventet, Rotten Way Quest, Slay Elder Dragon. Ezekkel nincs gond. Az ismeretleneket nem tudom teljesíteni. Pedig az a ticket az jól jönne. Investigációkat szereztem, hogy nagyobbakat. Itt ugye már lehet látni, hogy ez már HR 30-as szintű. A lila az ugye a temperett állatoknak a jele, és a kockák ugye fixen köveket adnak. Változó, hogy hányas méretűt. Ezért jobb ez az event, mert rengeteg követ ad. Szintén random a méretek. Tevégyót már egyből látom. Na, a Jagras azt csinálja ugyanazt, mint az előbb. Cicával lerakunk egy csapdát. Fel a mentőt. Mondom, leraksz egy csapdát. Örülnék, ha figyelnék.
Na, látjuk a rengeteg fehér dolgot, azok a kövek. És most szeded, ahogy csak tudod. Ilyenkor róla lemondasz, és szeded a köveket, ahogy csak lehet. Persze, te is jókor érsz ide. Lassú disznó. Nem érdekelsz. Ezt kapd el, te kis hülye. Jó. Mehetünk is tovább. Gyakorlatilag itt már, hogyha nyomnék egy Return to Questet, akkor kimehetnék, úgyhogy megkaptam a köveket. Jó van, ne egy csapda túloldalán vonyítsa. Na gyere! Szép volt, hogyha eltalált volna kinyír. Nagyon figyelni kell rá, mert valami erős, mint egy nergi. És... igen, általában ez a támadás egy csikiz, csak nem ennek a változatnak. Jó, már megint zabált. Fasza. Az igazi probléma, hogy ilyenkor tremort okoz. Na, ti meg útban vagytok. Tehát hiába térek ki. Igen, gondoltam, hogy ebből gond lesz. Na jó van, úgy néz ki, de még gyengék vagyunk. Kimegyünk azzal, amit szereztünk.
Na, megkaptam végre, amit akartam. The field team's gathered at the main gate. Seems like they're getting ready to go out on an expedition in the forest. Jó, mindjárt megyünk expedícióra, nyugodjál. Nos. Oké, ezt gondolom mindenki észrevette a boltba, hogy vannak ezek. Nekem ugye mindkettőből van már egy. Írja, hogy az egyik egy kicsit növeli a támadást, a másik a védelmet. Ezekből kell venni mindkettőből. Ugye a pirosból is, meg a sárgából is kettőt. Egyszerre egy lehet az inventoriban. Ugye ezek. Utána, ha eljuttok a high rangig és harcoltok a Bézellel. A Bézel az mindjárt mutatom mi. Bézel az ez. Hát igen, oldalnézőből marhára nem úgy néz ki, mint a Ratián, de most a játék így csinálta meg, hogy hát ez van. Na, tőle kell egy anyag, akkor egy ilyet átkraftolsz egy ilyennél. Ezt meg átkraftolod ezzé. És így már 4 van folyamatosan nálad. És ez passzívan egy kicsivel erősít. Na. Ez itt. Ez az egyik legszemeltebb Elder Dragon. Így gyakorlatilag egy ló. A gond csak az, hogy az egyetlen gyenge pontja a feje. Meg területileg szórja a villámokat, amik igencsak erősek. Ha csinálod az optional questeket, bead a játék egy lovrang változatot. Ez az egyetlen Elder Dragon, legalábbis ebben a játékban, amiből van lovrang. Én legyőztem a high rang verziót is, meg a tempered verziót is. Ugye az alapjátékban vannak szintquestek, majd a DLC-ben is lesznek. Story után. Itt van Assignment Quest. Ott írja jobb oldalt Hunter rang 49. Ez egy szintquest. Ez meg egy másik, korábbi. Vagy ez? Na. Ugye ez volt a Xenojiva. Ez a 29-es szintquest, dupla tempered bézel. Hagyni kell őket egymással harcolni, az segít. Sose harcolj jelenleg, mikor ketten vannak, az egyik majd elmegy. A tempered Kirin, hát az egy macerás dolog. Az én fegyveremnek is akkor átüt, hogyha nem igazán jó, hogyha ki kell védeni a támadását. A lényeg az, hogy maga köré is szórja a villámokat, meg területben ilyen csíkban is. Ezeket kikerülve, amikor lehet pofán kell csapni, aztán nagyon fontos, hogy nem szabad túlzásba vinni. Tehát ha ráütsz egyet,
az már legyen elég. Ha eldől, akkor ütheted tovább. Ha nagyon bátor vagy, nagyon hülye vagy, akkor amikor járkál is ütögetheted, csak aztán, hogyha agyonvág egy villám, akkor ne csodálkozz. Na, mit akartam még? Ja, igen. Hát ez most még nem fog ez kelleni. Ide szokott jönni a kapitány, ezt mutattam. Na. Itt ugye a sztoriban lehetett látni, hogy a macskáknak van a szafaria. Jó. Na. Ugye amit a macskám használ, az most ez a flash csapda, hogy úgy mondjam. Alapból a healt használja. Ez a flash csapda, meg minden item, hogyha a macskánál a használati szinttel eléri a 10-est, akkor megnyílik a DLC véget egy új képessége. Ha nincs meg a DLC, akkor is már 2 képessége van, és az alul az item sorba lehet választani a parancsot, hogy ahol a macska van, ott éppen aktiválja. Ugye a csapdánál fontos, hogy hol van a macska, mert oda teszi a csapdát. Ugye a kürt az buffol, a pajzsal magára vonja a figyelmet. A Blade, a Plunder Blade az erősen ajánlott, amikor Elder Dragonnal harcolsz. Mert ugye a flash az hat rá, de a csapda nem. A kürt az buffol, de ennyi. A HP, hát... Sokszor haltam már meg úgy, hogy a macska éppen jött a HP-val, csak nem elég gyorsan. A tankolás az nehezebbé teszi az Elder Dragon fightot, mert hát előről sebezhetők. Ezzel nincs mit tenni. Tehát én a Blade-et tudom javasolni, mert akkor a macska passzívan gyűjt tőle plusz anyagot. És azt akkor is megkapod, ha így kijössz a fightból, mint ahogy az előbb én csináltam. Vagy pedig legyőzöd. Ha 3-szor elboxok, ugye minden veszett. Azzal nincs mit tenni. Na de. Amit én akartam, az egy olyan dolog lesz, hogy most megyünk egy kis... Úgymond... minek nevezzem? Hát gyakorlatilag... Még egyszer átvesszük az alapfegyvereket. Ugye nincs sok értelme az alapfegyverekről beszélgetni ezekkel. Hát... Ezt levesszük. Ezt is. Ezt is. Na. Kezdjük ezzel, mert sokszor látom ezzel az embereket hadonászni, de a hadonászás szó is már erős. Gyakorlatilag az össze-vissza csapkodás az inkább jellemzi, amit csinálnak. Na ugye bemegyünk, mint egy alaphunter. Alapfegyverrel. Ugye ennél a fegyvernél fontos az, szoktam látni, hogy valaki félreérti a fegyver képességét. Tehát a fegyvernek ugye az a képessége, hogy ki tud térni a támadások elől. Meg ugye, ahogy harcolsz vele, van egy csík fölötte, mindjárt mutatom. Nem szeretem ezt csinálni, de most kell egy kis töltés a fegyvernek. És hát sajnos ezt így kapom meg legkönnyebben.
Nos, ott egy fehér csík. És ilyenkor az emberek sajnos azt hiszik, hogy a fegyver alaptámadása nő. Hát nem. A fegyver ultijának a támadása nő. Amikor csinálod ezt. És ezzel lecsapsz. Az lesz erősebb. Az az egy mozdulat. Szevasz haver, bocs, eléjesztettem a vacsorát. Reggelit. Vagy nevezd, aminek akarod. Na. Ugye, lovrang fegyver, lovrang szörny. Nem csináltam minden fegyverből high rangot, tehát értelmetlen volna olyan erejűvel kellene harcolni. Target lockot bekapcsoljuk. Ugye fontos, hogy ennek a fegyvernek az utolsó vágásának kell találnia. Na, ez egy olyan mozdulat, amit gyakorlatilag sose látok, hogy használnának. Ja, azt el is kérem. Köszönöm. Igen. Ehhez jobban kell időzíteni. Na, beleütött a támadásba. Na igen. Ilyenek is vannak. És most lett ugye sárga. És most piros. Ugye ilyenkor attól, hogy a nagy Jagras elmegy, a kicsiken az energia alapú fegyvereket, ezt a Charge Blade-et, a Switch X-et, ezeket lehet tovább tölteni. Ahogy látjuk, a belső és a külső töltés is szépen lassan fogy. Igen. Úgy van, ügyes vagy. Ilyenkor próbáljunk meg fejre célozni. Ezzel vigyázni. Na, ez az, amit gyakorlatilag sose látok. És lehet, hogy most is láttátok. A lényeg az, hogy kitértem a támadás elől. Aztán pedig visszavágva megsebeztem. És ezáltal kaptam egyből egy szintet. Igen, lehet, hogy ez egy kicsit gyönge. Hogyha hozzáértő ember közeli a fegyvert. Na, ugye mint látjátok, az egyetlen előnyöm az a 4 item a leltárba. Azt nem vettem ki, tehát nagyjából maximum 10 ponttal nagyobb a fegyversebzése, mint alapból. Van egy ilyen változat ennek a mozdulatnak, csak ez nehéz. Megnyomod ezt a szúrást, közben nyomva kell tartani a Spirit Attack-nek a gombját. És aztán megint a szúrás. Ez a gyorsabb változata, csak hát nehéz.
Mert ugye nyomod a gombot, a másikat közben nyomva két gombot nyomsz meg egyszerre, de a szúrást kell, hogy bevegye. Ezért nehéz. Mindjárt bemegyek a tréning arénába, azt rendesen megmutatom. Már ott a hordókkal be vagyok sülve én is, mert azoknak nagyon pontos időzítés kell. The field team's gathered at the main gate. Seems like they're getting ready to go out on an expedition in the forest. Majd megyünk expedíciózni, ne féljé. Na, bemenjünk a tréning arénába. Igen, ott is átmegyünk a második tréning arénába. Ide jössz a macskához. És átmegyünk a másik tréning arénába. Ide. Ez ugye a DLC-vel jön be. Itt lehet gyakorolni a rámászást. És a gyöngítést, ugye. Ennek a fegyvernek, hogyha gyöngítesz, akkor látod, 2 kell, hogy gyöngepontot hoz létre. Az elsővel csak egy ilyet csinálsz. Nem mondom, a slinger amúgy is jó dolog, de hát ugye gyakorlatilag azt kéne csinálni, hogy gyöngítsen is. Tehát látod? Jó, mondjuk ezt a fejének veszi. Ez az, amikor ugye túl messze van az enemy a faltól, és hát nem megy neki, csak elszalad odáig. Na. Csinálod ezt, és megnyomod az ugrást, akkor csinálja ezt. Ha ezt nyomod meg, akkor a fegyver gyors töltésre kapcsol, lehet látni bal oldalt, hogy magától tölt. Ez a DLC-vel jött be. Ugyancsak ez, és ezt nyomod. Ez az, amikor beleütsz a támadásba, amikor felvillan a karakter. Ha jól csinálod, akkor te átmész a támadáson, és az enemi kapja a sebzést, ahogy a harc elején csináltam. A nehezebb időzíteni ezt. Mert ugye kell előtte ez a mozdulat. És ez hosszú. Tehát csinálsz egy ilyet, aztán csinálod ezt, úgyhogy a Spirit Blade-et nyomba tartod. A gyorsabbik változata az ez. Ugye megnyomod a B-t, közben a Spirit Blade-et is, aztán megint a B. Legalábbis nekem B, neked valami más lesz odaírva, amivel ezt a szúrást csinálod. Gyorsan tölteni a fegyvert úgy lehet, hogy ezt csinálod, csinálsz 2 ilyen vágást, akkor tölt magától, csinálsz pár ilyet, vagy ilyet, lényegtelen. A lényeg, hogy legalább a feléig menjen fel, utána mehet a Spirit Combo, lesz rá elég töltés. Látjuk is, akkor már van egy, és tölt is tovább. Na, ennek a Spirit Combónak van egy rövidíthető változata, csak ugye az a baj, hogy azt ugrásból kell megcsinálni. Ugye látjuk, a belsőnek van egy kis pirosa. Leugrasz, és nyomod a Spirit Combót, de mondom, leugrasz most komolyan. És akkor így már belekezdett. Ha leugrasz valahonnan, ahonnan tényleg ugorni kell, akkor le lehet rövidíteni. Ennek az a lényege, hogy a nagyköríves vágást találjon. Tehát ha a többi nem talál, az egyáltalán nem probléma, csak az utolsó találjon be. A gond akkor van, amikor a kombó elején megtántorodik az állat, mint nálam is lehetett látni, és túl messzire kerül, hogy az utolsó betaláljon. Akkor van gond.
Na de. Ugye ez bármikor el lehet tenni, csak meg kell nyomni ezt, meg ezt, és el is teszi. Csak ugye az a gond, hogy irányt változtatni nem lehet vele. Tehát arra csinálja, amerre nézel. Na, most ugye látjuk, hogy piros a fegyver. Ez a mostani damage. Megvárjuk, hogy teljesen lemegy. Látjuk? Minél gyöngébb a szintje, annál kisebb az a damage is. Fölviszem megint pirosra. Na, piros. Látjuk, így piros. Így a sárga. Hops. Na. Így meg a fehér. Tehát, mint látjuk, az ultinál van nagy különbség a sebzésben. Nem a rendes sebzésnél. Ezt a régi félreértik. Na. Kezdésnek ezt kell használni, ha megvan a DLC. Ha nincs meg a DLC, akkor muszáj ezzel jól időzíteni. Na, még megmutatok itt másik két fegyvert. Mert ahogy azokat használják, az gyakorlatilag sírni tudnék, amikor azokat látom. Na, ugye itt a Switch X. Sokszor láttam videóba, hogy a nagyon okos emberek így járkálnak vele. Great Swordként. Ugye gondolom egy normális embernek egyből leesik, hogy egy kicsit lassú. Látjuk baltába. Jé, mennyivel gyorsabb. Hű, de gyors. És harc közben az embereknek nincs annyi eszük, hogy váltsanak alakot neki. Ha tölteni akarod, meg sebzést is akarsz csinálni, akkor ilyet csinálsz. Az, hogy kalimpálsz a karddal, az azután jó, miután feltöltődött. Ezt akkor is lehet csinálni, hogyha az állat orra előtt van a robbanás, ugye egy kicsit arrébb megy. Erre a fegyverről nem kell sokat tanítani. Ha felizzott a kard, akkor plusz sebzést okoz. Baltában meg gyorsabban mozogsz. Nem egy bonyolult fegyver. Ez egy jó kis módja arra, hogy válts a két alak között. Ez DLC-s mozdulat, ez megerősíti magát a baltát. Ugye ennek a fegyvernek a különlegessége, hogy kardalakban nem számít az élesség. Mint látjuk, rendesen eszi az élét, de
Ha kardot használsz, akkor nem számít. Valamennyivel kisebb lesz a sebzés, de nem fog lepattanni. Mindegy, mit ütsz vele. Na. És jöhet az a fegyver, aminél a leginkább szoktam sírni, hogy mit csinálnak vele. Ugye, nem tudom az emberek hogy a bánatba képzelik, de hogyha nem néznek tréning videót, akkor mégis mit gondolnak, honnan a bánatból fogják megtanulni a fegyverek használatát. Na ugye a legtöbb embernek ennél a fegyverről ennyi a legy. Jé! Balta! Üssünk baltával! Ja, az kb. Így harcolnak vele, mint az idióták. Így nagyjából ennyi náluk a damage. Na. Akkor kezdjük el. Ugye így töltöd fel a fegyvert. Ugye normális embernél nagyjából itt ért volna véget a sztori, mert a túltöltött kard pattog, mint az állat. Ugye ez. Nálam valahogy nem pattan le. Ugye micsoda varázslat. Idióták. Na. Ugye vagy csinálsz egy ilyet. Ezt. Így teszed a fiolákat a pajzsba. Csinálod ezt. Ez 3 gomb nyomvatartása, aztán elengeded. Ezzel megerősítettem a kardot. Töltött pajzsba, erősíted a kardot, és így nem pattan le a kard. Ez ugye a sima töltés. Ez pedig a dupla töltés, amit az ügyesebb játékosok használnak. Az a baj, hogy ügyesebb játékos maximum abból lesz, akit megtanítok, hogy kell használni ezt a fegyvert. Majd maguktól nem nézik meg, hát az nagyon gáz. Pedig ott van egy rakás videó. Na, ennyit akartam. Őszintén nagyon szánalmas nézni a videósokat, hogy még élőben is mit alkotnak azokkal a szegény fegyverekkel. Félre ne értse senki, nem a videósokat akarom hülyének beállítani. Csak nagyon nagy hülyeségnek nézem azt, hogy utána kéne nézni.
Mert ez, hogy utána nézel, az nem csalás. Csak ha egyszer mások már felfedezték, akkor azt miért baj használni? Ez ugyanaz, hogy valakinek meg kellett tanítani a tanítónőket, hogy az iskolásokat hogy tanítsák. Akkor gyakorlatilag ezek gyakorlatilag úgy kezdik el az életet, hogy nem járnak se óvodába, se iskolába, nem tudnak se írni, se olvasni, se semmit, amit valaki más fedezett fel. És nem is néznek utána. Tehát ezt egyszerűen nem tudom megérteni, miért csinálják. Mert ha saját magukat akarják hülyének nézetni, hát az jól megy. De más értelmét én nem látom. Ha valamivel haladni akarsz, és azt már más felfedezte, az miért baj, hogy utána nézel? Nem te fedezed fel, hú, de nagy csoda. Na jó van, ez csak annyiról szólt, hogy nem tudom megérteni, hogy a videósok miért nem néznek utána a saját választott fegyverüknek. Ez szánalmas, amit produkálnak vele. The field teams gathered at the main gate. Az, hogy időzíteni nem tudnak, az egy dolog, abba bele kell tanulni. De hogy az alapképességeit nem ismerik a fegyvernek, és nem jól használják, az már szánalmas. Én is ezeket a kombókat úgy tanultam meg, hogy vagy gyakoroltam, vagy pedig utána néztem. Megnéztem egy teljes tréning videót, és megnéztem az összes mozdulatot, hogy kell csinálni. Aztán megtanultam azokat, amelyik szerintem hasznosak. Ugye sörétesnél nincs ilyen. Sörétesnél célzol, lősz, védekezel. Ennyi ez a fegyver. Mint a DLC-nél majd szerintem csinálok egy másikat. De ugye DLC fegyvereket nem kapom meg, amíg nem megyek ki a questre. Úgyhogy most itt egy kicsit megállunk. Szerintem itt le is állítom a videót, mert dolgom van. Utána jövök vissza, és menjünk a DLC-re. Na, ez most egy ilyen gyors videó volt. Viszlát, és még egyszer, nem a videósokat akarom hülyének nézni, csak hát nézzenek már utána.